Au, beleestem. De várj, nem ez a Deutschlandból jöttél most? Ich komme aus Deutschland, ja. Ó, sem. Nem most jöttem, nem ma. Te jó Sprayhez. Ungarn. Egyébként van egy frau, vagy honnan, vagy honnan vagy? Figyelj, beszélünk magyarul. De honnan jöttél, vagy honnan származol? Volt NDK-ból származom. Na, merről? Volt NDK-ból. Durva. És most itt laksz? 22 évvel ezelőtt akartam diszidálni Magyarországon keresztül. Ja. Volt NDK-ból. Igen. Megismertem a volt feleségem. Már volt. Hát elvált vagyok. Sajnálom én is. De akkor neked volt Wartburgod. Volt Trabant és Wartburg volt. Király, jó kis gép az. Ja. És most koncerteztél? Aha, előadást tartottam. Megmutatom nektek olyan... és... Bocsánat. Semmi gond. Az ember képes két hangok folyamatos egy időben tud énekelni. Folyamatos. Két akkordot egyszerre, vagy hogy? Két hangok folyamatos. Megmutatom nektek. Igen? Persze, oké, na. Ezt a költség! Még döbbenetesebb. Hallod? Basz meg! Tetszik? Kurva jó, Laci vagyok. Ez Mongóliából tanultam, mikor ott voltam Mongóliában. Te ott is jártál? Ott voltam. De jó neked. Kanadában voltam, Mongóliában előadást tartottam. Basszeg! Olyan, majdnem bekönnyöztem, de tényleg ez kurva jó, hogy Ja, ez durva. Örülök, hogy tetszik. hát... Hogy húzod ezt elő? Hogy húzod? Megérteni kell, mint a harcművészet. Én már nem tudom, 9 évre búsúzom, tudod, ki nem harcművészet. Megérteni kell a Természet, a kozmosz, fönt, saját maguknak, és az édesanyatest. basszus. A főt. Téged az ég küldött ide. Tégetek, engem küldött. Én keresem a békét, most belenéztem ilyen zenkönyvbe. Segítettünk lebontani a berlini falat, azt vágod? Igen, tudom, vágom, hogy ne. Most a keresztneved? Tök fölkeltettünk. Alex. Szia. Tök fölkeltettünk. Szia, Alex, mindenkit. Laci. Örülök, ha megismertem. Én is. Nagyon örülök, ha megismertem. Zoli. Isten Laci, Zoli. Alex. Ja.